Csókolóztam a Margit-szigeten. Ó, drága, félszeg, régi eset! Tanár úr voltam, lelkes és sovány, és egy kisdiákom meglesett. A diák most egy színház rendezője. A haja ritkul, és tűnődve látom, rossz kedvén s vénlegény tempóin, mi messze lehet az én ifjúságom. De a szigeten ma sem mások a fák, s az édes légben valahogy ott maradt, sűrű arany napfénybe konzerválva, a régi, boldog pillanat. S hiába volt sok rossz vihar, kopár ősz s hulló szerelem, elcsöndesülve a lombok alatt, ha utam néha arra terelem, megbúvok a kedves padon, s mohó ajkamra messzi íz tolul, mintha kedvenc befőttjét csemegézné, újra gyerekké válva, egy álmogorva úr.